én mondjak egy pár szót. Egész röviden, 38 évvel ezelőtt, 1978-at írtunk, belettünk egymásnak mutatva São Paulo-ban 2 percre, mert ő akkor épp a brazil katonaságnál szolgált. Nekem az az út annyira tetszett, akkor csoporttal voltam, hogy egy másfél évre rá a brazil-argentin nyárba, már 80-at írtunk, 80 januárját, elmentem Dél-Amerikába, és 10 hetet töltöttem ott, abból 5 hetet São Paulo-ba, és ott akkor, hogy Isten igazából összemelegettünk, és gitároztunk, és karneváloztunk, és minden. Aztán valahogy, ugye amikor vissza is kellett jönni, mert még volt egy pár vizsgám, ami hiányzott az orvosim, azt 80 végén letettem, és elkezdtem a pályafutásomat, és valahogy aztán elfeledkeztünk egymásról. De mit teszék? Közben megismerem Zsuzsit 84-ben, ő megismerte az ő Zsuzsiját akkor valamikor, és jött egy második ilyen csoportos cserkész út Argentinába, Brazíliába, 86-ban, ahol már Zsuzsim is részt vett. És akkor csak előkerül Buenos Airesban, hogy hoppá, ő itt van, mert megismerte a Zsúját, és a Zsú pedig egy Buenos Aires-i magyar cserkészlány. És hát mi 85-ben házasodtunk a Zsuzsival, ők 87-ben Buenos Airesban. Aztán 92-ben jöttünk nem, már 92-ben volt. Jöttünk a Kalári zenekarral Buenos Airesba, ottan megint, akkor már megvoltak a kis Zsú meg az ikrek, úgyhogy tovább nem is folytatom, szerintem be kéne mutatni a zenekart. Mindegyiket ugye Lajtavárjónak hívják, úgyhogy nem kell mindegyiket ezt hozzámondani. Dani barátom! Köszönöm szépen! Felesége a Nagy Zsú, legidősebb lányuk a Kis Zsú, a két iker, Ricsi és András, keresztfiam, akit már 12 nappal ezelőtt is láttatok, Lajtavári Márton. Jó szórakozást! Lajtavári Márton!
me a long tall brown. Na most készüljenek fel, Rajtavári Ricsi, a doboz! I'm a motorcycle cowboy. She's my long tall girl. I said I love my Harley mama. She loves her guitar picking pill. Now we're both on our head, fishing a long tall girl. Köszönjük szépen, jó estét kívánunk mindenkinek! Köszönjük szépen elsősorban a háziaknak, hogy bíztak bennünk, hogy ilyen bátrak voltak, hogy meghívtak minket ide. És hát remélem, hogy egy kellemes és jó szórakozást nyújtunk mindenkinek.